Megtanítok nektek egy szuper hatékony nyelvtani és szókincstanulási technikát. A videó végén már ti is el fogtok kezdeni magyarul beszélni. Sziasztok! Sziszi vagyok, 50 éve vagyok nyelvtanár, dekémként kezdtem a karrieremet. 90 éves vagyok, fiatalnak nézek ki, tudom. Oké, viccelek, na most komolyan. Tanár és tolmács vagyok, nyelvoktató anyagokat készítek. Elhatároztam, hogy elindítok egy magyar rövid történet sorozatot tanítványaim és magyar tanulók számára. Ebben a videóban elmesélek egy rövid történetet magyarul. Megtanítok nektek egy szuper hatékony nyelvtani és szókincstanulási technikát. A videó végén már ti is el fogtok kezdeni magyarul beszélni. Már a legelső rövid történet végén el fogtok kezdeni érteni és beszélni magyarul. Ehhez vicces és érdekes történeteket fogunk használni, mert arra emlékszünk sokáig, ami eltér a szokásostól. Megtanultok egy nagyon klassz és hatékony technikát, amely segíteni fog, hogy gyorsan megtanuljátok a magyar nyelvet. Ezt a módszert alkalmazzátok. Nem számít, hogy jók vagytok a nyelvekben vagy sem. Nincs több kifogás. Megtanítok egy hatékony tanulási trükköt, kérdéseket fogok feltenni. Miért? Mert a kérdések gondolkodásra késztetnek bennünket. A kérdések ösztönösen választ érdemelnek, és ezt az agyunk tudja. Hogyan struktúráljuk ezeket a kérdéseket? Egyszerű módon. Az egyszerű kérdések jók, mert fenntartják a motivációnkat. Szeretjük a pozitív visszajelzéseket. Ha egy kérdésre helyesen válaszolunk, pozitív visszajelzést kapunk. Automatikusan megtanuljuk a nyelvtani szabályokat és szavakat, ha igen, nem, vagy egyszerű kérdésre válaszolunk. Gyakorlatilag ismételjük a kérdés szavait kis javításokkal. Akkor kezdjük is! Először is elolvassuk egy rövid történetet nektek. Aztán megpróbáljuk megérteni a szöveget, majd kérdéseket teszek fel. A videó alatt találtok egy linket a fordításhoz és a feladatokhoz, hogy gyakorolhassátok a fontos nyelvtant és szavakat, amikor csak akarjátok. Olvassuk el együtt a történetet. A történet főszereplőjét Furcsa Ödönnek hívják. Ödön Angliában él, de magyar származású. 32 éves. Az édesanyjával lakik egy nagy családi házban. Az édesanyját Gazdag Máriának hívják, és a foglalkozása pszichológus. Az anyanyelvük a magyar, de Ödön csak kicsit tud magyarul. Mindketten nagyon jól beszélnek angolul. Ödön beszél még németül, olaszul, spanyolul, törökül és görögül is. Ödön nem dolgozik, mert nem szeret dolgozni. A történet sorozatban Ödön furcsa, érdekes és humoros kalandjaival ismerkedünk meg. Az érdekes történetek segítenek megtanulni a magyar nyelvtant, és memorizálni a magyar szavakat is. Jó tanulást, és ami a legfontosabb, jó szórakozást kívánok! Szerintem már valamit meg is értettetek, de ha nem, akkor ne aggódjatok, mert a blogomon minden magyarázatot megtaláltok. Ne felejtsétek el letölteni a PDF-et, hogy könnyebben megtanulhassátok a fontos kifejezéseket. Ha nem vagytok biztosak benne, hogy mindent értetek, állítsátok le a videót, töltsétek le a PDF-et, és olvassátok el a fordítást. Oké, most már minden világos, és végre felfedezhetjük, hogy hogyan működik az automatikus nyelvtanulási módszer. Egyszerű kérdéseket fogok feltenni. Ha nem értetek mindent, ne aggódjatok. Ahogy mondtam, a videó alatt megtaláljátok a lecke linkjét, ahol találjátok a szöveget, a magyarázatot és a kérdéseket. A kérdésekre adott válaszokra is találtok példákat. Hogy hívják a történet főszereplőjét? A történet főszereplőjét Furcsa Ödönnek hívják. Kit hívnak Furcsa Ödönnek? A történet főszereplőjét. Ödön Magyarországon él? Nem Magyarországon él.
Hol él Ödön? Angliában él. Milyen származású Ödön? Magyar származású. Hány éves Ödön? 32 éves. Ödön egyedül lakik? Nem lakik egyedül. Kivel lakik Ödön? Az édesanyjával lakik. Ödön egy kis lakásban lakik? Nem lakik kis lakásban. Milyen házban lakik Ödön? Egy nagy családi házban. Hogy hívják Ödön édesanyját? Az édesanyját Gazdag Máriának hívják. Mi a foglalkozása Ödön édesanyjának? A foglalkozása pszichológus. Mi az anyanyelvük? A magyar az anyanyelvük. Ödön jól tud magyarul? Nem. Ödön csak kicsit tud magyarul. Csak Ödön beszél jól angolul. Nem, mindketten nagyon jól beszélnek angolul. Milyen nyelveken beszél még Ödön? Ödön beszél még németül, olaszul, spanyolul, törökül és görögül is. Mi Ödön foglalkozása? Semmi. Ödönnek nincs foglalkozása. Nem dolgozik. Miért nem dolgozik Ödön? Mert nem szeret dolgozni. Ödön kalandjai unalmasak? Nem unalmasak. Ödön kalandjai érdekesek? Igen, érdekesek. Milyenek Ödön kalandjai? Ödön kalandjai furcsák, érdekesek és humorosak. Az érdekes történetek segítenek megtanulni a matematikát? Talán. Mit segítenek megtanulni az érdekes történetek? Az érdekes történetek segítenek megtanulni a magyar nyelvtant, és memorizálni a magyar szavakat is. Nagyon gyorsan megtanítalak magyarul titeket, ha szeretnétek. Cserébe csak annyit kérek, nyomjatok egy lájkot a videómra, és iratkozzatok fel a csatornámra, ha még nem tettétek meg. Osszátok meg a videót a barátaitokkal, akik szeretnének megtanulni magyarul egy egyszerű, de nagyon hatékony módszerrel. Sziasztok!